Küzd a gyermeked, vagy akár te magad is a tanulással? A megszerzett tudást gyorsan elfelejted, gyorsan elillan? Itt a megoldás, amit keresel. Az online tanulásmódszertan tréningünk azért megoldás a számodra, mert amellett, hogy hatékony tanulási módszereket tanulsz, még a hitet is megerősítjük benned, hogy te is képes vagy bármit könnyedén és sikeresen megtanulni. A tréning során különböző technikákat és gyakorlatokat sajátíthatsz el, amelyek nem csak a tudásodat, hanem az önbizalmadat és a pozitív önértékelésedet is növelik. Szeretettel köszöntelek, én Bakos X Jenikő vagyok, az önbizalombomba módszer, valamint a Tanuljunk meg tanulni jobb agyféltekés módszerrel tréningnek a létrehozója, pedagógus, pedagógiai terapeuta. Velem fogsz találkozni a tréningen, ahol több mint 100 gyakorlati feladattal várlak, és élő online workshopokkal, ugyanis interaktívra terveztem a számodra ezt a tréninget. Fedezd fel azokat a bevált és tudományosan megalapozott tanulási módszereket, amelynek a segítségével gyorsabban fogsz tudni tanulni, hosszú távon is emlékezni fogsz a tanultakra, és az egész tanulási élményedet egy élvezetes tevékenységgé tudod változtatni. Összefoglalva tehát ezzel az online tréninggel annak a lehetőségét ajánlom fel a számodra, hogy képes legyél megerősíteni az önbizalmadat, hatékony tanulási módszereket tudjál tanulni, amelynek révén jobb tanulmányi eredményt fogsz tudni elérni, sikerélményeket fogsz tudni biztosítani önmagad számára a tanulásban, élvezni fogod a tanulási folyamatot, mindezt több mint 100 gyakorlattal biztosítom a számodra. Szeretettel várlak!